Egyik nap hazajön a kislányom az iskolából, és egy fiúról kezd mesélni, és kijelenti, hogy az a fiú rossz. Hallgatom és várom a folytatást, várom a magyarázatot, hogy miért is rossz. De ez nem derül ki, úgyhogy végül rákérdezek. A kislányom viszont értetlenül néz rám, és mondja, hogy de komolyan, anya, most mit nem értesz azon, hogy rossz? Hát rossz, érted? Rossz gyerek. Én viszont mondom, hogy tényleg nem értem, mert miért rossz? Túl hangos? Vagy túl erőszakos? Vagy nem csinálja azt, amit kell? A kislányom töpreng egy darabig, aztán végül kijelenti, hogy a fiú nem tartja be a szabályokat. Mire mondom, hogy oké, de akkor miért nem mondjuk ezt a helyet, hogy rossznak minősítenénk? Mert lehet, hogy nem tartja be a szabályokat, de közben lehet, hogy kisegíti a bajba jutott barátait. Vagy lehet, hogy szép rajzokat készít az anyukájának. Akkor ő most szerinted tényleg rossz? A kislányom hosszasan elgondolkodott. Aztán egy pár hónapra rá, egyik nap ülünk a kocsiban, és hirtelen elénk vág egy autó, én pedig elkezdem hangosan szidni a sofőrt, mire a kislányom szólal meg hátulról, hogy de anya, ugye tudod, hogy az a bácsi lehet, hogy egy csomó jó dolgot is csinál. Mert így kapcsolnak be a tudatalatti reflexek, mert egészen kiskorunktól fogva a történetek, a mesék, a média egy teljesen leegyszerűsített világot sugallnak, amiben vannak jó és rossz emberek. Vannak szép, kedves hercegnők és csúnya, gonosz banyák. És sosincs egy boszorkány, aki mondjuk ugyan megmérgezett valakit, de közben egy szuper nagymama lett volna, aki vasárnaponként meleg süteménnyel várja az unokáit. És a meséken túl a mindennapokban is ilyen nagyon leegyszerűsített véleményt alkotunk a kollégáinkról, a szomszédainkról, és így skatujázunk be embereket a politikai véleményük, vagy a származásuk, vagy bármi más miatt, mert itt pont ez a lényeg, hogy teljesen mindegy, hogy miben vagyunk mások. A lényeg az elhatárolódás. Persze valahol természetes a hasonló külsejű, hasonló gondolkodású emberekhez való kötődés, mert olyanokkal szeretnénk körülvenni magunkat, akik megerősítenek minket a véleményünkben, és akik által magabiztosabbnak érezhetjük magunkat. Rendszeresen tartottam továbbképzéseket a világ minden táján, és feltűnt, hogy bármennyire nemzetközi közegről legyen is szó, az ebédszünetekben az emberek mégis a hasonló kultúrájú kollégáikhoz ültek. Valószínűleg azért, mert ebbe az irányba terel minket az ősi túlélési ösztön. Mert a számunkra ismerős közegben biztonságban érezzük magunkat. Viszont a csoporthoz tartozásnak nem csak ilyen pozitív hatásai vannak, mert a csoporthoz tartozás törvényszerű velejárója a szegregáció. Azoknak a kirekesztése, akik a csoporton kívül vannak. Nagyon sok konfliktus sújtotta országban dolgoztam, és rendszeresen olyan csoportok között találtam magam, akik egymással szemben álltak. Kormányok és fegyveres csoportok között, civilek és katonák között, börtönőrök és foglyok között. És az én feladatom többek között az volt, hogy meghallgassam a feleket, és hogy a jog betartatására törekedjek. És a tárgyalások során azt tapasztaltam, ami persze valahol nem meglepő, hogy az emberek meg vannak győződve arról, hogy ők a jó oldalon állnak, a többiek viszont a rossz oldalon. És volt egy amerikai kísérlet, ami valami hasonlóra jutott, amikor a motivációjukról kérdeztek szemben álló csoportokat. Izraelieket és palesztínokat, republikánusokat és demokratákat. És az emberek azt gondolták, bármelyik oldalon is álltak, hogy az ő csoportjukat kizárólag a szeretet és a jó szándék motiválja. A szemben álló csoportot viszont csak is a gyűlölet. Vagyis a velünk ellentétes nézeteket valló csoportokat egyszerűen nem tudjuk objektíven megítélni, és teljesen eltompul a kritikus gondolkodásunk. És miközben a saját csoportunk cselekedeteit feltétel nélkül elfogadjuk, még akár olyankor is, amikor azok emberileg megkérdőjelezhetőek, a velünk ellentétes nézeteket valló csoportokat pedig feltétel nélkül elutasítjuk. Ráadásul egy idő után már csak absztrakt módon gondolunk a többiekre, mint az ellenségre. A baloldaliakra, a jobboldaliakra,
A liberálisokra, a konzervatívokra, a zsidókra, az arabokra, a migráns gyűlölőkre, a migráns simogatókra, a fehérekre, a feketékre, és még sorolhatnám. És teljesen mindegy, hogy ki melyik oldalon áll, mert a csoportdinamika teljesen ugyanaz. Mindenki meg van róla győződve, hogy az ő csoportját csak is a jó szándék irányítja, a többieket viszont csak is a rossz. Erre aztán egy idő után még a politika is rájátszik, és pontosan ezt a megosztottságot próbálja még inkább felerősíteni, hogy elvonja a figyelmünket olyan fontos dolgokról, mint például az ország gazdasága, vagy az életminőség, vagy az oktatás. A közösségi hálózatok algoritmusának is ez a lényege, hogy mindenki a saját táborába kiabálja bele a gondolatait konstruktív kommunikáció nélkül. Aztán erre még mi is megint ráteszünk. Gondoljunk csak vissza a legutóbbi alkalomra, amikor mondjuk a mi ismerőseink közül posztolt valaki valami olyat, amit mi felháborítónak találtunk, és ami miatt elnémítottuk az illetőt, és leállítottuk a követését. A hasonló reakciókkal mi válunk saját magunk cenzorává, és szép lassan bezárjuk magunkat egy alternatív valóság buborékba, és elvágjuk a kapcsolatot mindenkivel, aki másként gondolkodik, mint mi. Én viszont nem értem, hogy mi értelme van mindennek, és mi értelme van azoknak kiabálnom, akik már amúgy is úgy gondolkodnak, mint én. És igaza van bárkinek is. És mi akadályoz meg abban, hogy kilépjek a csoportomból, és szóba álljak valakivel a túloldalról? És egyébként muszáj nekem egy táborba tartoznom? Salgótarjáni vagyok, de Szolnokra jártam középiskolába, és ezért minden pénteken és vasárnap órákon keresztül vonatoztam. És egyszer leült mellém a jegykezelő beszélgetni, és miután a nevem miatt kérdezte, hogy honnan származok, és mondtam, hogy félig arab vagyok, az volt az első reakciója, hogy komolyan. Pedig maga olyan kedves. A jegykezelő volt az első ilyen élményem, de azóta már 1000-szer hallottam ugyanezt a mondatot szóról szóra, csak mindig más közegben, más valaki szájából és teljesen más okból. Hallottam például muszlimoktól, amikor mondtam, hogy keresztény vagyok. Elhangzott izraeliek szájából is, amikor mondtam, hogy szíriai vagyok. És nyugat-európaiak is megjegyezték, amikor mondtam, hogy magyar vagyok. Mégse vettem zokon, mert abban a hitemben erősítettek meg, hogy bár az előítéleteket nem tudom megváltoztatni. Az egyéni szerepemnek igenis van jelentősége, mert segít abban, hogy árnyaljam mások véleményét. És az egyéni szerepünk fontosságát támasztják alá azok a német felmérések is, amik azt mutatják, hogy Németországban például azok a területek a leginkább menekültellenesek, ahol egyáltalán nincsenek menekültek. Azok a területek viszont, ahol valóban élnek is, sokkal befogadóbbak és sokkal jobb véleménnyel vannak róluk. Amikor ugyanis alkalmunk van megismerni a másikat, az absztrakt perspektívát felváltja egy emberi perspektíva. És az emberi kapcsolatoknak annyira fontos a hatásuk, hogy még az agyunk működését is képesek befolyásolni. Például más etnikumú emberek fájdalma láttán az idegrendszerünk együttműködésért felelős területei sokkal kevésbé aktívak. Ami azt jelenti, hogy mondjuk amikor más bőrszínű emberek szenvedését látjuk, kevésbé vagyunk empatikusak csak azért, mert másként néznek ki, mint mi, és észre sem vesszük. Viszont minél több tőlünk eltérő külsejű és eltérő származású emberrel találkozunk, az agyunk annál inkább képessé válik az irántuk tanúsított empátiára is. Ehhez viszont az kell, hogy találkozzunk, hogy beszélgessünk, hogy egyéni szubjektív élményeket éljünk meg egymással. Főleg olyanokkal, akik tőlünk eltérőek. A kérdés csak az, hogy hogyan lehetséges mindez, amikor látható vagy láthatatlan falak épülnek közöttünk, amikor tudatos vagy tudatalatti előítéletek munkálkodnak bennünk, és amikor a csoportdinamika mindenkit elutasít, aki más. Ahogyan említettem, a munkám során mindig minden egyes féllel tárgyaltam, akár kormányról, akár fegyveres szervezetről, akár
terroristának titulált emberekről legyen is szó. És ilyenkor nem csak a politikai vagy gazdasági érdekekbe vagy összefüggésekbe volt némi rálátásom, hanem az emberek összetett érzelem és gondolatvilágára is. Sokszor olyanokéra is, akiket egyébként az egész világ elítél. És az, hogy megláttam az emberi arcukat, és hogy megismertem az életük eseményeinek a láncolatát, segített nagyon sok mindent megérteni. És ezt nem úgy hívják, hogy politikai korrektség, hanem úgy, hogy empátia. És amikor megismerjük mások emberek történetét, a dolgok sokszor teljesen új megvilágítást nyernek. Ez a semleges perspektíva persze könnyű kívülállóként, de sokkal nehezebb olyankor, amikor érzelmileg is érintve vagyunk. Ezért a konfliktusokban, vitákban hajlamosak vagyunk rögtön támadni, és elutasítjuk a másikat, és ezzel persze még inkább elmélyítjük az ellentéteket. Ez mindennapi helyzetekre is igaz, amikor a családtagjainkkal, vagy éppen a kollégáinkkal kerülünk szembe. Viszont mi lenne, hogyha ilyenkor inkább megállnánk egy pillanatra, és azt próbálnánk megfogalmazni, hogy mi mit érzünk. És azt próbálnánk még meghallgatni, hogy ők hogyan élik meg mindezt. Akkor esélyünk volna arra, hogy megismerjük és megértsük egymás gondolatait és motivációit, és hogy a problémák gyökerén tudjunk változtatni. Úgyhogy amikor ott állunk azokkal szemben, akik iránt végtelen haragot érzünk, mi lenne, ha mégis erőt vennénk magunkon, és inkább azt próbálnánk megfogalmazni, vagy megérteni, hogy például mit érezhet az, aki egy kis közösségben él, és fél az idegenek jövetelétől, és fél a változástól? Vagy mit érezhet az, aki egy biztonságos jövőt szeretne a gyerekeinek, és ezért útnak indul? Mit érezhet az, akibe belenevelték, hogy a másság bűn, és most felfedezi, hogy a gyereke más? Vagy mit érezhet az, aki nem választotta a másságát, és most mégse fogadja el őt emiatt a környezete? Mit érezhet az, aki gyerekként felelőtlen és bántalmazó szülőknek van kiszolgáltatva? Vagy mit érezhet az, aki gyerekként bántalmaztak, és akinek emiatt most nincsen meg az eszközrendszere arra, hogy a társadalmi normáknak megfelelően éljen? Mit érezhet az, aki évek óta nagy hatalommal bír, és minden realitás érzékét elveszítette? Vagy mit érezhet az, aki elveszettnek érzi magát ebben a világban, és inkább átadja másoknak az irányítást? Rengeteg olyan kihívás és krízis van ma, az éghajlatváltozástól kezdve a járványokon át, amiben egymásra vagyunk utalva, és amiben minden korábbinál szorosabb összefogásra lenne szükségünk. És ezt az összefogást a politikai vezetők sosem fogják megteremteni. És jelenleg sajnos mi sem vagyunk rá képesek, pontosan az említett előítéletek és bűnbakkeresés és elutasítás miatt. De hogyha azt szeretnénk, hogy a gyerekeink és az unokáink egy élhető világba szülessenek, akkor fel kell magunkat vértezni társadalmilag. És most a saját egyéni erőnkre van szükség, hogy amikor legközelebb valaki olyannal találjuk szemben magunkat, akit amúgy egyből elutasítanánk, akkor képesek legyünk lépni felé, és feltenni azt a bizonyos kérdést. Te mit érzel? Thank you.